Szavasz a baktasz a testvérem, hatalmas csók, innen Magyarország egyetlen luxus börtönéből. A kocka pörög, a létszám csökken, de mi rettened nagyok vagyunk. Tehát szem kinyit, pofa befog, jön a 8 sutyó, meg egy hip-hop mafiózó, 8. kerületi gágyó. Oki vagyok apám, érén volt a babám. Megcsináltam faszán, hogy zsibat lett a cerkám. Dobok neki puszit, köszönöm a punit. A szexi, de ritka, küldjed már a hugét. Én lennék a Györgyi, a nagyszívű, de banya. Vele mindig mindenkinek van valami baja. Nem értem ám, öcsém, hogy mi a problémátok. Állandóan takarítok, mosok, főzök rátok. Lorenzót látod a Dever gombból? Ez lehet neked too much, de Balogh Béla pártól. Tudod a hullámok, nekem az igazi káó, mert a kavámon kívül a társam csak Kárló. Szabít, halljátok a békési fickót. 13 fontosan, kétfai cickót. A való villás sokaknak az álmom, de időközben fölébredtem én. Mert 2 hónapja be vagyunk rém zárva, hogy mit vállaltam, nem is tudtam én. Michael papa itt van, egy nagyon kosher zsákó, egy senkiházi tróger, egy borsodi putó. A bátyám meg én tudod, 2 ózdi rém, ami tény, az a vér, ami 100 fokon ég. Leslie vagyok, bratyó, a fürdőszobából. Ki akarná hinni, én lefejelek pásztor. Olajos tesztemet, Nóri kennegető. Akinek a Miki, most oda fogom adni. Nóri baby vagyok, egy ennivaló kislány. Valójában mégis igazi boszorkány, aki felpesdíti ideben az életet. Most megmutatom neked az én énemet. Sokat látunk, tesó, az egész világban, de még mindig nem tanultunk a saját hibánkból. A való villás sokaknak az álmom, de időközben fölébredtem én. Mert 2 hónapja be vagyunk rém zárva, hogy mit vállaltam, nem is tudtam én. A való villás sokaknak az álmom, de időközben fölébredtem én. Mert 2 hónapja be vagyunk rém zárva, hogy mit vállaltam, nem is tudtam én. Vállaltam, hogy megmutatom az arcom, s te hallod azt is, ha megremeg néha hangom. Elhiszem, hogy valóra válnak az álmok, rám szólsz, de én nevetve tovább állok. Egyenesen a villából, ez a terrorháza, ide vagyok zárva 8 félelmetes pszichopatával. Ezek nagyon kivannak, megtámadtak, ahogy ide érkeztem. Mentsenek ki innen, azon a helyet, küldjék értem a Vörös Keresztet is. Ezt nem bírom itt tovább. Nem, anya, haza akarok menni. Hiányzol, anya. Egy őrült madár, iszonyatos decibeleken sípol állandóan a fejembe, és a külvilágon meg hülye SMS-eket küldözgetnek, és mikor ezek itt elolvassák, akkor addig viszonylag csöndes elmebetegek, akkor megzazulnak, törnek, zúznak. Nincs velünk, nem csoda, hogy elvették a késem. Félek tőlük kifejezetten. Lát, most megint kezdődik, utolsó jelentésemet küldöm. Nagyon ki vagyok idegileg, haza akarok menni, anya hiányzol. Puszilok mindenki, dob me lackó otthon való villából. Többet nem hallanátok felőlem, akkor az itt lakók gyomrába végeztem. Ezekhez képest Hannibal Lecter egy született angyal. Ne bántsatok, könyörgök. Csá, csini, csá.